Úr Jézus nevében köszöntök mindenkit. Örülök, hogy újra a megszervezésre került ez a konferencia, a szolgáltatói konferenciája. Mindig örömmel gondolunk erre, hiszen az elmúlt évek alkalmaira, tanítására, áldásaira, és szeretném is megragadni a lehetőséget, hogy én is megköszönjem a testvérek nevében a Rákosi gyülekezetnek, lelkipásztoroknak, vezetőknek, szervezőknek, hogy újra vállalták ezt a feladatot, ezt a terhet, hogy megszervezzék ezt a konferenciát, hogy mi most itt lehessünk és együtt figyeljünk az Úrra, együtt épüljünk egy másik el. A konferenciának a címe, a mottója a szolgálattevő viszonya a gyülekezethez. Egy nagyon fontos téma, és ennek a témának a kapcsán fog az Úr tanítani minket. Szeretnénk együtt keresni a jó válaszokat arra, hogy is akar az Úr látni bennünket ebben a szolgálatban, mert mi szolgálattevők vagyunk, Istennek a szolgái, és gyülekezetekbe szolgálunk. Ez a témára szeretnék felolvasni egy igazán, gyertek álljunk fel, hallgassuk meg, igyekszünk ezt állva. Korintusbeli kezdődött második leveléből olvasom az igét a 7. fejezetből, az első verseket. Az egész részt elolvasom. A Kádori fordítás szerint olvasok, nagyon apró betűs a újfordítás Bibliában, csak ezt hoztam magammal. Pál apostolnak a második levele a Korintusbeliekhez, 7. fejezet, az első versek kezdődően. Mivel, hogy azért ilyen ígéreteik vannak, szeretteim, tisztítsuk meg magunkat minden testi és lelki tisztátalanságtól, Isten félelmében, mivel véghez, hogy megszentelődésünket. Fogadjatok be minket, senkit meg nem bántottunk, senkit meg nem rontottunk, senkit meg nem csaltunk. Nem vádképpen mondom, hisz előbb mondottam, hogy szívünkben vagytok, hogy együtt halljunk, együtt éljünk. Nagy az én bizodalmam hozzátok, nagy az én dicsekedésem felületek. Tele vagyok vigasztalódással, felették való az én örömem, minden szomorúságunk mellett. Mert mikor Macedóniában jöttünk, sem volt semmi nyugodalma, ami testünknek, sőt mindenképpen nyomorogtunk, kívül harc, belül félelem. De az Isten, a megalázottak vigasztalója, minket is megvigasztalt Titus megjöttével. Sőt, nem megjöttével csupán, hanem azzal a vigasztalással is, amelyet ti vigasztaltátok meg. Hírjuk hozzánk nekünk a ti kívánkozástokat, a ti kesergésteket, a ti hozzám való ragaszkodástokat, úgyhogy én még jobban örvendeztem. Hát ha megszomorítottalak is titeket azzal a levéllel, nem bánom. Noha bántam, mert látom, hogy ideig óráig is megszomorított titeket. Most örülök. Nem azért, hogy megszomorodtatok, hanem hogy megtérésre szomorodtatok meg. Mert Isten szerint szomorodtatok meg, hogy miattunk semmiben kárt ne valljatok. Mert az Isten szerint való szomorúság üdvösségre való, megbánhatatlan megtérés szerez, a világ szerint való szomorúság pedig halált szerez. Mert imé ez a ti Isten szerinti való megszomorodásod milyen nagy buzgóságot keltett ti bennetek, sőt védekezés, sőt bosszankodást, sőt félelmet, sőt kívánkozást, sőt buzgóságot, sőt bosszúállást. Mindenképpen bebizonyítottátok, hogy tiszták vagytok egy dologban. Hát írtam is nektek, nem a sértő miatt, se a sértett miatt, hanem hogy nyilvánvaló legyen nálatok,
a mi irántunk való buzgóságunk Isten előtt. Annak okáig megvigasztalódtunk a ti vigasztalásokon, de sokkal inkább örültünk a Titus örömén, hogy az ő lelkét is mindnyájan megmutattátok. Mert ha dicsekedtem valamit neki felületek, nem maradtam szégyenben. De amit ti nektek mindent igazán szólottam, azonképpen, amit Titus előtt való dicsek, és ők is igazságá lett. És ő még jobban jobb szívvel van irántatok, visszaemlékezvén mindnyájatoknak engedelmességére, hogy félelemmel és rettegéssel fogadtátok őt. Örülök, hogy mindenképpen bízhatom bennetek. Amen. Amen. Testvérek, szeretném először is bevezetésképpen azt figyelmünkbe ajánlani, amit nagyon fontosnak tartok az ige szerint. Amikor arról beszélünk, hogy a mi viszonyunk a gyülekezethez, a mi szolgálatunk a gyülekezet felé, nagyon fontos onnan kiindulni, hogy először lássuk azt, hogy is tekintünk mi a gyülekezetre. Egy nagyon fontos dolog, megfigyelhetjük Pál apostolnál, az ő életéből veszünk példákat, egy nagyon igazi jó példa nekünk a szolgálatban, ő, aki gyülekezetet plántál, pásztorol, és nagyon kivett a részét a gyülekezeti munkában, egy igazi nagy példa előttünk, és fontos látni azt, hogy például Pál apostol hogy gondolkodik a gyülekezetről, ahol a gyülekezetről, akik felé szolgál. Azt látjuk, mert hogy ahogy gondolkodunk egy gyülekezetről, ahogy látunk egy gyülekezetet, ahogy nézünk egy gyülekezetet, úgy fogunk hozzá viszonyulni. Ez nagyon fontos. Vannak dolgok, amiket például értékesebbnek tartunk, azokhoz úgy viszonyulunk, mint valami nagy értékhez, azzal úgy bánunk. Vannak nagy értékek, vagy törvények, azzal úgy bánunk. Vannak kevésbé értékes dolgok, azokkal úgy bánunk. Ezért nagyon fontos látni, hogy gondolkodik Pál, hogy viszonyul Pál, milyen helyet foglal az ő szívébe a gyülekezet. Figyeljétek meg, mit olvasunk Pálról, ha például a Korintusokhoz írt első levélben, már az első fejezetben ott a köszöntőben Pál olyan csodálatos dolgokat mond el. Azt mondja a gyülekezetről, hogy az Isten gyülekezete, ők a pásztorban megszenteltek és elhívottak. Másért azt is mondja, hogy a Istennek a szemmelfénye. Azt mondja Pál, hogy elhívott szentek, noha tudja a hibáikat, nem is takarja el a hibákat, ezekkel foglalkozik, ezekkel dolgozik, de Pál úgy tekint a gyülekezetet, mint a Krisztus teste, a Krisztus vérén megvásárolt embereknek a közössége, a szentek közössége, és ezt mindig tette lehet én az ő szolgálatában, hogy ő hogy gondolkodik a gyülekezetről. Nagyon fontos, hogy mi is így lássuk a gyülekezetet. Nem szabad a sérüléseinken keresztül látni a gyülekezetet. Pál nagyon sok támadás érte, nagyon sok megpróbáltatás érte, és soha nem a gyülekezetre azokon a sérüléseket, akár vádakon keresztül, amiket kapott, hanem mindig úgy néz a gyülekezetre, mint Krisztus megváltott népek, Krisztus megszentelt népek, Krisztus elhívott népek, Krisztus kiválasztott népek, úgy nézzenek. És ez nagyon fontos. Ez meghatározza a szolgálatunkat, meghatározza a viszonyulásunkat,
És hogy azon kegyelmet nekünk ebbe, hogy mindig úgy tudjuk látni Isten népét, a Krisztus vérén keresztül, Isten szemével, a Krisztus érdemén keresztül, és úgy tudjuk felük szolgálni. Azt is fontos megjegyezni, hogy látja Pál magát ebben a szolgálatban. A gyülekezetet úgy látja, mint Krisztus vérén megváltott, megtisztított nép, akinek vannak hibái, amin dolgozni kell, hogy látja magát Pál. Azt mondja Pál magáról, és felolvasva a rövid áhítatra a Filippi levélről az ige, én egy imádkoztunk is ennek az igének az apján, egy gondolatot ragadok ki. Azt mondja Pál itt a Filippi levélben, hogy én nem mondom magamról, hogy már elértem volna. Vagyis én úgy szolgálok köztetek, mint aki, én nem vagyok egy készmű, hanem úgy szolgálok köztetek, mint aki engem magamat is Isten formál. Veletek együtt én is növekszek, veletek együtt formálódok, veletek együtt engem is Istennek a lelke munkál. Nagyon fontos látni, hogy Pál így szolgál a gyülekezet felé, ennek a tudatában van. Azt mondja, én nem mondom, hogy már elértem, vagy hogy már tökéletes volt. És hallottuk a buzitást, hanem igyekszek, hogy el is érjem. Azt akarom, hogy engem is munkáljon az az ige, amit az Úr rajtam keresztül ad, vagy üzen másoknak. Adja az Úr kegyelmet, hogy így tudjunk hozzá szolgálatozni. Fontos, hogy látjuk a gyülekezetet, és hogy látjuk magunkat. Az első gondolat, ami úgy foglalkoztatott, és amit úgy kiragadtam ebből a ige szakaszból, az, hogy Pál apostol már az első versben találjuk, azt mondja Pál, mi azért ilyen ígéreteik vannak, szeretném, tisztítsuk meg magunkat minden testi és lelki tisztátalanságtól, Isten félelmében vigyük véghez, ami megszerződésünk. Azt szeretném elmondani ennek az igeversenek kapcsán, hogy Pál apostol úgy szolgál a gyülekezet felől, azonosul a gyülekezettel. Nem úgy szolgál felőjük, hogy kiosztja őket. És az Úr őrizzen bennünket, hogy így szolgáljuk, hogyha feljebb léptünk itt 2 vagy 3 lépcsőfokkal, akkor mi úgy külön szakadjunk a gyülekezettől, és úgy kiosztjuk, úgy megmondjuk, hogy nem ilyen lelkülettel. Pál azonosul a gyülekezet. És figyeljetek meg, hogy megalázkodik. Először is megtisztulásról beszél. Hát Pál nem volt tiszta. Azt mondja, tisztítsuk meg magunkat. Nem veszi ki magát. Tisztítsuk meg magunkat. Biztos, hogy más volt a Pál apostol szintje, akár a megtisztulásban, akár a megszentelődésben, mint az, akik felé szolgált. Nem biztos, hogy abból, sőt, Pál apostolok nem abból kellett megtisztulni, vagy változni, amiből a gyülekezetnek, aki felé szolgált, de őt magát is az Úr lelke mindig munkálta, és nem veszi ki magát. Azt, hogy azonosul a gyülekezetben. Azt mondja, tisztítsuk meg magunkat. Van olyan, amikor azt mondja Pál, én magamról nem tudok most mondani semmit. Nem tudok magamról mondani semmit. De akkor is azt mondja, hogy tisztítsuk meg magunkat, mert mi összetartozunk. Mi egy test vagyunk. És nekem fontos, hogy te megtisztulj. Az is, hogy én megtisztuljak, de ugyanolyan fontos az is, hogy te megtisztulj. Mert mi egyek vagyunk. Mi összetartozunk. Tisztítsuk meg magunkat. Együtt vigyük véghez a megszentelődésüket. Haladjunk, nevekedjünk, együtt nevekedjünk. Hát nem ugrjuk ki a sorból, hanem azt mondja, hogy együtt menjünk a megtisztulásból, együtt haladjunk a megszentelődésben. És ezt látjuk a Bibliában, Istennek nagy emberei mindig egyesültek, azonosultak Istennek a népével. Ha Dániel profétál, gondolok, ez nincs benne az igébe, csak idehozom, amikor bűnbánatot tart Dániel, aki nem tudom mondani semmit, akkor azonosul az ő népének a bűnével, a bűnbánatával, és úgy imádkozik az Istenhez. Vagy amikor például
másik példát hozhatunk, Nehémiás elkezd imádkozni. Akkor ott is lehet látni, hogy azonosul a népének a bűnével, és úgy imádkozik az Istenhez. Nem veszi ki magát. Azonosul. Pál apostol úgy szolgál a gyülekezet felé, hogy azonosul a gyülekezettel. Nem abban, hogy megalkuszik a bűnnel, hanem abban, hogy együtt akar a gyülekezettel megtisztulni, együtt akar a gyülekezettel megszentelődni, együtt akar előre haladni. Másik gondolat, ami foglalkoztat, hogy a második versben találjuk, azt mondja, hogy fogadjatok be minket. Senkit meg nem bántottunk, senkit meg nem rontottunk. Pál apostol ragaszkodik a gyülekezethez. Nagyon fontos, hogy mi ragaszkodjunk a gyülekezethez. Ne olyan könnyen legyünk, ne olyan félváró legyünk. Nem nekünk mindegy. Úgy, ahogy a buzításban lehet, hogy ha van időm, megyek, ha nincs időm, nem megyek. Ragaszkodjunk a gyülekezethez. Még akkor is, ha talán elutasítást tapasztalunk, vagy közömbösséget tapasztalunk, ragaszkodjunk hozzá. Pál, figyeljétek meg, hogy Pál szinte úgy könyörög. Azt mondja, fogadjatok bennünket. Mennyire megalázkodik az apostol. Fogadjatok bennünket, senkit meg nem bántottunk. És azt mondja Pál, hogy nem vádképpen mondom nektek. Nem bántani akarok titeket, hanem kérlek titeket alázat, hogy fogadjatok el minket. Ő jön, ő alázkodik meg a gyülekezethez, ő közeledik a gyülekezethez, ő kezdeményez a gyülekezet felé. Nem jöhetett volna Pál tekintéllyel? Nem jöhetett volna Pál hatalommal? Ő alapította ezt a gyülekezetet. Nem jöhetett volna, hát álljunk csak meg, hát ki alapította ezt a gyülekezetet? Ki itt az, aki megmondja a tuti? Hát, hogy is van ez, ugye? Nem így jön, hanem mennyire megalázkodik, mennyire ragaszkodik hozzájuk. És azt mondja, hogy a szívünkbe vagytok, szeretünk benneteket, nem vagytok közömbösek. Hát azon nagyon kegyelmet nekünk arra, hogy ragaszkodjunk nagyon a gyülekezethez. Úgy szolgáljuk, hogy mi ragaszkodunk. Nem mindegy, hogy milyen a gyülekezet, milyen a kapcsolatunk a gyülekezettel. Nem lehet könnyen bánni, nem lehet felelőtlenül bánni a gyülekezettel. Ragaszkodunk a gyülekezettel. Még akkor is, még egyszer említem és kiemelem, még ha elutasítást tapasztalok is. Még ha megvetést tapasztalok is, mert Pál is tapasztalt ilyet. Akkor is ragaszkodtak őket. Ő jön, ő válaszodik, nem azt mondja, na majd, ha megkérnek. Na majd, ha bocsánatot kérnek. Hanem ő jön. Megalázkodik. Szóval fogadjatok be minket. A szívünkbe vagytok. Lett volna hozzá hatalma. Lett volna hozzá tekintély, de alázatosan közeledik, és úgy ragaszkodik a gyülekezethez. Egy nagyon csodálatos példa, Pál apostolnak a példája, ahogy ő ragaszkodik a gyülekezethez. Aztán van egy másik dolog, ami engem foglalkoztat, az, hogy van bizalma a gyülekezet felé, akik felé szolgál. Nem legyél őket. Nem azt mondja, hogy ismerlek én már benneteket. Tudom én kik vagytok. Hát nem tudom én, hogy mi történt Korintusban. Hát nem ismerem én azokat a bűnöket. Hát nem ismerem én azokat a vitákat. Hát nem ismerem azokat a testies megnyilvánulásokat, amik van. Tudom én kik vagytok. Nem így szolgál Pál. Noha tudja, hogy bántat. Noha ismeri, nagyon jól ismeri bántat. Nem így szolgál felük, hanem van egy bizalma a gyülekezet felé. Azt mondja, hogy nagy az én bizodalmam irántatok. Honnan veszi Pál ezt a bizalmát? Nem azt mondja, hogy ti már csak ilyen vagytok. Meg a mi gyülekezetünk. Meg ezek. Azt
mondja, nagy az én bizodalmam iránt. Miben bízik Pál? Azt mondja, én meg vagyok győződve, nem ebben a részben egy másik helyben. Én meg vagyok győződve, hogy az, aki elkezdte bennetek a jó munkát, az el fogja végezni. Az végig fogja vinni. Igaz, hogy most vannak hibák, igaz, hogy küzdködünk a testélyes dolgokkal, a problémákkal, meg bűnökkel, igaz. De én meg vagyok győződve, hogy ti Krisztusnak elhívott szentei vagytok, akiket nem hagy az Isten, hanem végig fogja vinni, ki fogja teljesíteni, valóra fogja váltani bennetek az ő akaratát, és véghez fogja vinni bennetek a megszentelődés munkáját. Be fog vinni benneteket a célba. Én ebbe bízok. Nekem van bizodalmam elsősorban az Istenbe, és mert bízok az Istenben, így van bizodalmam bennetek, és mert az Úré vagytok. Bizalmat előlegezek nektek. Nagy baj, amikor bizalmatlanság van a gyülekezetben. Nem bízunk egymásban. Lehet, hogy sokszor okol rá. Hát ha valakinek volt oka rá, hogy bizalmat lenni, akkor Pál lett volna rá oka. Nem ezt tette. Szóval én bízok bennetek. Nagy a bizalmam hozzátok. És ez egy nagyon fontos dolog. Sőt, azt mondja Pál, hogy még dicsekszem is veletek. Nem, hogy csak bízok bennetek, nem, hogy bizalmat előlegezek nektek, hanem még dicsekszem is veletek. Testvérek, annyira nem mindegy, hogy gondolkodunk, és hogy beszélünk a gyülekezetekről, a gyülekezetükről szolgálunk. Nem mindegy. El lehet mondani hibákat, de azt mondja az igaz, hogy a szeretet sokainkat elfedez. A hibákat nem kell kifürtölni, nem kell elmondani. Sokszor erre hajlamosabbak az emberek. És mi ne legyünk ezekbe eszközök. Inkább ezt állítsuk meg. Hanem azt mondja Pál, amik csak jó hírűek, amik csak dicséretesek, azokról beszélgessetek, ha van valami erény. Hát nincs ott valami jó, amiről lehet beszélni. Nincs valami jó dolog a gyülekezetedben, amivel te dicsekedhetsz az Úrban. Nem tudsz valami jó dolgot is elmondani. Ha összetalálkozik két testvér, összetalálkozik két szolgálattevő, akkor csak panaszkodni tudnak. Csak a hibákat tudják elmondani. Nem tudnak valami jó, nem tudják elmondani Isten mit munkálkodott a gyülekezetben. Nincs ott olyan. Azt mondja Pál, én dicsekszek veletek. Hát mondhatnánk, na hát ezekkel lehetett is dicsekedni. Mert van alkalom, amikor azt mondja ő is, hogy nem szólaltam hozzátok, mint a lelkiekhez, hanem mint testiekhez, mint Krisztusban kisdedekhez. Mégis azt mondja, dicsekszem veletek. Milyen nagy dolog. Milyen csodálatos ez a lelkület. Ez a valóban Krisztusi lelkület Pálba, ahogy hozzááll a gyülekezethez, ahogy viszonyul a gyülekezethez. Van bizodalma a gyülekezet felé, dicsekszik a gyülekezettel. Most itt egy zárójel szeretnék nyitni, és szeretném azt mondani, hogy a dicsekedéssel azonban vigyázzunk. Pál hangsúlyozza, hogy aki dicsekedjen az Úrban dicsekedjen. És aki halálozatlan, megjázta. És ha nem vigyázunk, bár ezt tenni kell, hogy jó dolgokat mondjunk el, jó hírű dolgokat mondjunk el, dicsekedjük a testvéreket az Úrban, de nem kell vigyázni. Mert van úgy, hogy valaki dicsekszik egy gyülekezettel, de közben nem a gyülekezettel dicsekszik, hanem magával. Mert hogy mióta én ott szolgálok. Meg ahogy én teszem. Meg ahogy én. És akkor, ha nem is mondja ki, de a gondolatában van, és amikor dicsekszik egy gyülekezettel, akkor magával dicsekszik. És ez nagyon megbosszulja magát. Vagy én úgy is jártam, hogy nem magammal dicsekedtem, nem magamra irányult, hanem az adott személyre, testvére, vagy gyülekezetre, vagy csoportra irányult a dicsekedésem. De egy kicsit ugye elbizakodottam.
sátán nagyon megbosszulta. Nagyon megbosszulta. Annyira vigyázni, ezt tenni kell. Dicsekszel veletek, bizodalmam van felétek, de ez annyira alázattal, annyira az Úrba kettel, annyira figyel az Úrba, hogy csak az Isten kegyelm által vagyunk, ami vagyunk, akik vagyunk. És az a testvér is, akivel dicsekszünk, lehetünk mondani, hogy milyen jó, milyen határozott, milyen hűséges, milyen jó szolgál. Jó esik mondani a jó dolgot a testvér, én szeretem. De csak az Isten kegyelm által. Csak az Isten kegyelmet. Nincs semmi, amit ne kaptuk volna. Tehát az úgy kegyelmet, hogy vigyázzunk ezen a területen, zárójelbe zárva. Aztán egy következő gondolat is foglalkoztat, amikor Pál apostol inti a gyülekezetet. Valamikor ilyenre is sor kerül, Pál inti a gyülekezetet. Valamennyien ismerjük a korintusi gyülekezetnek a életik témát, ami a Bibliában van leírva, azt ismerjük. És ugye ebben az igében is szó van egy dologról, egy intésről, és Pál inti a gyülekezetet. Tehát esetleg nagyon nem mindegy, hogy intjük. Hogy intjük meg a gyülekezetet, hogy intjük meg az adott személyt. Pálról azt látjuk, hogy elolvassuk, hogy ő határozottan az Úr szerint inti meg azt, akit megint nem alkuszik meg. És az ige, az Isten lelke úgy vezette, hogy azt egyenesen, határozottan mondja azt a problémát, és ő nagyon határozottan intett. De közben neki fáj. Testvérek, van, amikor intünk, akkor még belecsepegtetünk egy kis adagot a miénkből is, egy kis bosszút, egy kis megmondom én, egy kis most eljött az alkalom, és most adok neki, most megmondom neki, mert most inthetek. Valahogy belecsepegtetünk egy kis ilyen emberi keserűséget, Pálnál nem ezt látjuk. Ő inti a gyülekezetet, közben a szíve keserű, fáj neki. Ha figyelmesen olvastuk, azt mondja, szinte még úgy az emberi érzésig belevisz, azt mondja, hogy megintettelek benneteket, megszomorodtatok, én is megszomorodtam. Nekem is fáj. Szinte már bántam utána, hogy én is mondtam. Talán nem kellett volna, de hát mégis az Úr indított rá, hogy megmondjam. De szinte már bántam utána, úgy megszomorodtatok. Értitek, hogy mennyire szívén hordozza a gyülekezetet? Hogy int? Nem viszi be az emberi dolgot, hanem szeretettel, fájdalommal, szomorkodva, bánkódva miattuk inti őket. És ez testvérek nagyon fontos, hogy amikor intünk, akkor ne legyünk megalkúvóak, de ne billenjünk túl. Ne kerüljünk bele emberi. Semmi olyan ember ne kerüljünk bele, hanem azt mondjuk el, amit az Úr mond, vagy akar, hogy mondjuk, vagy amit az ige mond, azt mondjuk el. És ugye az nagyon nagy kérdés, hogy a szívünkben, bennünk mi játszódik le. Örülünk, hogy most megmondhattuk neki, hogy bántódott. Milyen szomorú, hogy ezt kellett mondani a testvérnek. Milyen szomorú, hogy nem tudtam bátorítani most, nem tudtam más mondani neki, nem tudtam megdicsérni, nem tudtam más szavakat mondani, hanem most ezt kellett mondjam neki. Milyen fájdalmas, hogy ezt kellett mondjam, de ezt kellett mondani. És látjátok, hogy az ilyenfajta intésnek megvan a jó gyümölcse. Hát azt látjuk a korintusi levélből, ebben az ige szakaszból, amikor Pál beszélget velük, vagy ír nekik, folyik ez a beszélget, és azt látjuk, hogy megszomorodtak. De azt mondja Pál, most már örülök. Akkor bántam, hogy miért is mondtam, de most már örülök, az Úr jót hozott ki belőle, mert megszomorodtatok, de nem a világ szerint szomorodtatok meg. Nem megkeményedtetek, nem elhagytátok a gyülekezetet, nem oda csaptatok mindent, és azt mondtátok, ide többet nem jövök, hanem megtérésre szomorodtatok meg. És aztán meg is fogalmaz a Pál, hogy gyönyörű versszakot, a 10. versszakot azt mondja, hogy mert az Isten szerint való szomorúság, az megbánhatatlan megtérés szerez.
És testvérek, nagyon fontos, hogy az intés, az így legyen. Ilyen lelkülettel, Krisztusi lelkülettel legyen. Mindig így nézzük a gyülekezetet. Nem mindegy, hogy nyúlunk a gyülekezethez. Az Krisztus szerep, az érték, az Krisztus teste. Nem mindegy, hogy csapkodjuk. Nem mindegy. Nagyon vigyázzunk. Ezt alázattal, szent félelemmel, szeretettel tegyük, és akkor jók lesznek a gyümölcsök. Úgyhogy Pál apostolnál ezt látjuk ebből az igéből, hogy áldott gyümölcsöket szült ez a intés. Szóval még egy gondolatot szeretnék, amikor Pál azt is mondja, hogy ő megvigasztalódik a gyülekezet által. Az ő számára nem egy teher a gyülekezet, nem egy nyug, nem egy probléma, hanem azt mondja, én megvigasztalódok. Azt mondja, megvigasztalódtam általatok, csordultig vagyok örömmel. Hát miért volt Pál csordultig örömmel? Hát azért, mert Istennek a szent lelke munkálkodott, ők noha megszomorodtak, Pál is bánta, de utána megtérés lett belőle, áldás lett belőle, és azért örül Pál, hogy ez az intés, a gyülekezet nem egészségre lett. Azt mondja, most már még mozgóbbak lettetek. Nem maradt ott a szívetekbe egy árny, egy folt, egy pecsét, hogy jó, de máskor vigyázzunk. Máskor. Tudjuk mi most már, hogy van, és nem maradt ott egy ilyen árnyék, hanem még mozgóbbak lettek. Nagyon jót hallgatni egyik testvérnek a bizonságtételét a héten. Úgy jöttem. Egy bizonyos konfliktus után azt mondtam, testvér, azt gondoltam, sose lesz olyan a kapcsolatom azzal a testvérrel, mint volt. És azt mondta nekem, most vallom, hogy ugyanolyan szabad vagyok, olyan boldog, hogy amikor bemerítkeztem, semmi nem tehet, olyan szabad vagyok, úgy tudom szeretni ezt a testvért, olyan jó. Pedig előtte nehéz volt, szinte úgy éreztem, hogy nem tudok megbocsátani. De harcoltam, és olyan szabad vagyok, olyan öröm van a szívemben, még jobb lett. Olyan csodálatos ez a szabadság. Olyan csodálatos ez az öröm. Ez olyan mennyei öröm, ez olyan nagy áldás. Azt mondja Pál, hogy én csordultig vagyok örömmel. És most már örülök nektek. Örülök nektek, hogy nevekeztek. Örülök azért is, hogy amit rólatok mondtam Titusnak, abban nem vallottam szégyent, hanem amit elmondtak Titusnak rólatok jó dolgokat, azt ti bebizonyítottátok. Elment hozzátok, megtapasztalt, hogy amit én mondtam, az úgy van. Ti valóban úgy jártok. Nem csak egy színjáték az egész, ezt nem csak mondjuk, hanem valóban úgy jártok. Titus megtapasztaltok köztetek, és az ő öröme is tetézte az örömömet, mert ő is felbuzdult nálatok, ő is öröme lett. És ez az öröm is tetézte az örömömet, hogy másoknak is örömöt tudtatok szerezni azáltal, ahogy vagy. És még egy dolgot mondjak el, Pál annak is örült, hogy ez a gyülekezet nem elidegenedett tőle, ha megintette őket. Hanem azt mondja, hogy most azt tapasztalom, ez a hírről hozzá, hogy most még jobban ragaszkodtok hozzá. És ez milyen csodálatos. Milyen szomorú az, amikor egy intés, vagy bizonyos szolgálatban, bizonyos esetben egy gyülekezet eltávolodik egy szolgálattevőtől, vagy egy szolgálattevő elidegenednek egy gyülekezettől. Ez nagyon kellemetlen, ez nagyon negatív, ez nagyon rossz. És milyen nagy öröm, hogy működik Istennek a Szentlélek, és még jobban szeretjük egymást. Még közelebb kerülünk. Nem elidegenednek tőle, most még jobban örültök, még jobban kiálltok, mert még jobban ragaszkodok hozzá, hallom ezt a jó hírt is. Azt mondja Pál, csordultig vagyok örülök nektek nagyon. Drága testvérek, szeretném, ha megállnunk az Úr színe előtt, befele tekinteni magunkba, és elcsendesedve imádkoznánk.
és akinek mondott az Úr valamit, akinek szólt a Szentlélek valamilyen területen, valahol, nem másoknak hallgassuk ezeket, hanem magunknak. Az jön az Úr, jöjjünk az Úr elé. És az Úr valamit formálni akar bennünk. Ezeken az igéken keresztül akkor ezt most mondjuk el neki, valljuk meg. Ne engedjük csak úgy el, válaszoljuk meg, Uram, köszönöm, most rányitottál el a problémába bennem. Én is ott akarok, köszönöm, hogy engem is munkálsz. Körülbelül rajtam, ebbe a dolog, abba a dolog, konkrétan mondd meg az Úrnak, mi az, amiben az Úr formálni akar téged, mi az, amiben tanított, mi az, amiben rávilágított. Gyertek, álljunk fel. Hagyjuk fel az Úrot, és rövid, élő imádságunk, hiszen